Na, hello! Ma egy viszonylag egyszerű dolgot próbálok meg megcsinálni, ami talán még nekem is egyszerű lesz. Kell hozzá, igen, bocsánat, ez banánpalacsinta lesz, amihez kell, hát banán, meg tojás. Na nézzük. Vettem elő 4 tojást, amit össze fogok majd turmixolni a banánnal. Ajaj, na itt akkor álljunk meg egy szóra. Ti ilyen böszmeséget ne csináljatok. A tojásokat először egyesével egy pohárba törjük fel, és mikor meggyőződtél róla, hogy jó, akkor öntöd a turmix gépbe. Ti legyetek okosabbak. Oké. Na nézzük a banánokat. Jó érett banánok kellenek hozzá. Hozzá a gép. Ez is lehet, hogy jó már. Íze jó. Mi baj lehet? Banán meg tojás. Ezzel olyan ki tudom kotorni. Na, nagyjából. Oké. Jó. Most alá kéne ennek gyújtani. Na. Tegyünk bele egy kis olajat. Várni tőle olaj. Van, aki vajon süti. Hé, kicsit kevesebb olajat. Nem kell megfordítani. Jó! Banánpalacsinta szénégető módra. Ez nem aranybarna, karom fekete.
Sokkal hamarabb kell akkor megfordítani. Szerintem összezni. Na nézzük, ez milyen lett. Hát ez ilyen... Ez ilyen hibás. Na nézzük a második, hát ha jobb lesz. Ide a közepére így. Sokkal hamarabb kéne valahogy megfordítani, csak az a baj, hogy hú hamarabb. Úgy ne. Ez bugyborékosabb, az előbb nem ilyen volt. Megnézzük, mi van alatta. Ez se jó. De ez is megég. Balán palacsint a szénégető módra. Megadott. Oké. Az a baj, hogy kicsi a felülete. A stratégiát váltottam, mert ez a dolog ez így nem megy. Úgyhogy most tettem még bele 2 tojást pluszba, tehát most már 6 tojás van ebben a masszába. Úgyhogy úgy néz ki, hogy ez a dolog talán még működhet. Ezt egy kicsit így ezzel az ecsettel itt csinálunk egy olyan foltot, ahol van valamennyi olaj. Öntünk ide egy kis masszát. Így kiérnaktuk egyel, hogy ne legyen akkora hő a sütő alatt, a palacsinta sütő alatt, és így talán majd működhet ez a dolog. Hát a fordítással ott lehet baj. Még egy kicsit lehet vele várni.
Szerintem ez a két tojás jót tett neki. Kicsit kezelhetőbb. Olyan palacsintás már. Years later. Oké, rendszerűen elkészült a nagy mű. Úgyhogy itt az elején volt egy kis buktató, ugye ez lett az elejéről. Nagyon szép. Itt az volt a probléma, hogy nem állt össze ez a massza annyira, hogy meg tudjuk fordítani sütéskor, és hát ez lett belőle. Aztán tettem még hozzá ahhoz a masszához még 2 tojást pluszba, ami azt jelenti, hogy kb. 6 banán, 6 kisebb banán és 6 tojás van benne. Akkor már annyira össze tudott állni, hogy meg lehetett fordítani. Úgyhogy most én arra gondoltam, hogy szerintem ehhez jó lenne egy kis mána szósz, vagy csokoládé öntet, de egyébként lehet enni mézzel, mi az juharszirup, egyéb ilyen dolgok. Én úgy gondoltam, hogy ezt megbolondítom egy kis málna szósszal. Meg is kóstoljuk. Milyen lett? Szerintem hibátlan desszert. Ez ilyen lett. Meg lehet még egy kicsit bolondítani csokoládészósszal, ami éppen nálam most én kéznél van, majd meglátjuk. Gondoljátok, próbáljátok ki, tetszett, próbáljátok ki hozzá valami más öntetet, más szószt. Írjátok le kommentben, hogy te mit tapasztaltatok, nektek milyen tapasztalataitok vannak ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Szevasztok!